Na hát, hellóztok ki a Rényegszők, és itt van velem a Balázs, akivel Hello. hát nem folytatni, hanem el fogjuk kezdeni szépen, sorjában. És megütött már megint. Már ez Szóval el furvi fogjuk, vált. szóval el fogjuk kezdeni a Survivor-t itt a Fanhubon. Kell répa? Neveljétek Alex, Super Alex Kopinak, ez nem az akart tenni, csak Gyere már! Itt a répád, nem Ütessed kell, el. baszod. Üsd. Meg itt van a burgonyád. Meg itt van mi a faszom, buza vagy mi a faszom ez. Ne beszélj már, csúnyán. Szóval, Ö, ez egy Survivor sorozat lesz, gondolom nevéből már tudtátok. Szóval, ja, amúgy shaders Ne. és ez nagyon szép. De én magókat akarok, bányászni akarok, menjünk bányászni. Sildrus Vibrant Shaders. Na, nekem úgy van, nekem most diaszettem, nekem az most úgy van, hogy megöltünk egy diást. Legalábbis én megöltem egy diást izében. Itt volt valahol a környéken, még régebben, és így videón kívül megöltem. Szerencsétlent hátba támadtam. Tehát figyelj, nem baj. Ja, kivel tímeltél? Elköcsög, Szóval hátba jaj. támadtam, és hát, ja, egy védelem egy, meg egy lövedékvédelem egyes gatyát adott. Hát figyelj, Milyen adott becsó? ez nem az a dolog, hogy mondjuk most így nem. Na mindegy, szóval, hogy most van egy diaszocunk, és így, ez az enyém. Neked van. Nekem van, igen. Nekem most mondta meg az IP-t, én most jövök föl először, azt se tudom itt mi hol van. De jó. Hát figyelj, ez van. Na mindegy. Ö, a Én Raidmax szedtem magam, karakterem, én most lehet, hogy a skinom előttem az ezt. kopis, de a Raidmax karakteremen ugye több minden van. Konkrétan van egy csomó poti, OP, hát ja. És ja, figyelni. De most így szépen nem tudunk bányászni, meg ilyenek, mert hát az alap dolog. Még követ is kéne szedni. Még 470. Várjál, kiviszem a kajámat. KK. Hát figyeljetek. A csávó az kicsit éhes. Lehet. Anyád. Karddal ütöm. Oké. Hát tudjátok, hogy kinek a skinje ez a skin. Akkor várom kommentbe a jelzéseket. Hát azért itt sincsen olyan sok szín, de azért szín is kell. Na itten vagyok. Én itt szerzek buzát, jó? Buzát? Buzát, hogy mi a maguk. Elültettem mindenhol. Oké. Tudod? De nem kéne levédeni, vagy nem, vagy hát nem Hát kéne majd azt csinálni. levédjük. Majd levédjük. És itt hogy lehet? Ja, nekem már van Ja, 8100. amúgy ezt a területet még úgy videón kívül csinálgattam, még akkor nem is ismertem ezt a homokost. Mi? A kurva szádat. Szóval csak így videón Fegyéljünk. kívülről egy max karakteremmel itt voltam, és így csinálgattam. És így mondom, oké. Akkor ezt így befejezem, amúgy ott egy kurva nagy hegy volt. Ha jól emlékszem. És már pedig szerintem jól emlékszem. Csak lebontottam. Nem te bontottad le, te melegállat. Szedem a magot. Ütöm a füvet. Közben meg lemegy ilyen 1 FPS-ekre bazd. Hát meggazolsz. Igen, gazolok. Szedjek homokot a házhoz, te menj izét. Hát szedhetnél, mert akkor jó lenne. Most akkor lenne cukrunk. Az a baj, hogy shaders alig látok valamit. Tényleg alig. Szerintem én nem is látok vele semmit. Akkor szedd ki azt a shaderset. Nem szedem ki, mert ez van. Ó, vas. Csak láva mellett. Ja, hogy te bányászol. Uh-huh. Ja, abba a bányába mentél, amit mutattam. Na, akkor figyeljetek.
Diát már nem kell hordani. Á, geci! Takarodj innen! Á! Takarodj be agyadba! Mi van? Hun vagy? Hú, geci. Hát most Már szedtem megijedtem. 26 magot. Most nagyon megijedtem, srácok. Szó Azt a szerint kurva. betoltál, mi? Nem az, de ez nagyon durva volt. Mi van? Konkrétan a sötétből előjött egy ilyen boszorkány, vagy mi a pöcsöm. És én meg csak így gyorsan kapkodtam csákánnyal, hogy akkor most akkor hát váltsak, vagy mi a picsa, hogy csákánnyal öljen meg, vagy mi a picsa. Sok a picsa. Aztán mivel öltél meg? Hát Vagy mivel ölted meg? téged mindenre megöllek. A Kapd be. kétetes Rosalindával is. Nem tudom mi az, de biztos. Szerintem. Szedem itt a magot. A bányában, mintha már jártam volna. Nagyon déjà vu, vagy mi az. Érzésem van. Tudod, valamilyen francia szar. Ja. Azt a rohadt, mindjárt megnől. Bazd meg, én meg sprintelek itt ennek a szarokon. Van csontom, az egyiket megnöveztem. Itt rakok le egy sárga virágot. Hey. Ön amúgy, szóval nem tudom, hogy single playerben csináljak-e, ott is csinálhatnék amúgy survival-t, vagy mappokon, talán, azért na. Szerintem az is egy tök jó cuccos lenne. Amúgy már van egyszer 64-szer. Na én külön csinálok képát. Egyszer 60. Mennyit bányászol te? Te? Én nem tudom. Te! Új. Az igen, elkezdett Nagyon jó buggolni ez a szar. Répo Akkor ezt is elbuggolt, az 14 csinálta 3-ért. Hallod, Igen, van már bőven szenünk szerintem. Így hoztam egy párt. Ja, látom. Megdőgesítek. Ki, nem is ütöttelek. Mondjuk. Látod, milyen szexi kertet csinálok ide? Na védjük már le! Te. Szedjél fát, vagy szedek fát. Vagy szedsz fát. Fatelep. De ne ütögessél már. Megfulladtál! De megfulladsz! Megfulladsz, vigyázz! A picsába nem mentél bele. Adjál csákányt, én is hadd menjek le bányászni. Gyere ide, te. De ne! Itt van De nem, a megölt a rákos fasz. csákány. Nem kell akkor csákány, akkor nem adom. De, add oda. Tényleg itt lehet trédelni? Nézzük már meg. Olyan szar lenne már lehetne. És lehet, bazd meg! De ez akkor nem szó, ez meg jó is. Na. Trade! Gyere, trade! Várjál Kapsz már. valamit! Gyere, trade, gyorsan, nehogy elvegyék a többiek. Tessék, kapsz egy ilyet. Nem kell. és ez. Várjál, akkor csinálok neked sicsakot. Hol vagy? Én elteszem a Nem chestembe, tudom jó? miért, de nem tudok levédeni amúgy. Szóval a kommandokat így nem nagyon tudom. Perzé mód. Hát ebbe benne van szóval. Ha? Ebbe benne van. Honnantól kell levédeni? Innen? Innentől odáig. De ahhoz azt hiszem 2 karakter kell. Nem vagyok benne biztos, de ahhoz 2 karakter kell. Szóval az egyik lesz a te feled, amihez hozzáadsz. És egyik lesz Várjál, az én hogyan? felem, Várjál, most ami az én felfelejtettem miattad, itt volt a nyelvem hegyén, hogy hogyan kell levédeni. Olyan szép amúgy ez a shaders mod. Tök jó, hogy így mennek. Nem áll. Éjszaka Hol van az a lesz. szar? Van boltád? Né- Itt egy apát is. izébe van, hogy hívják van. Mennyire pervar fatelep? Sokkal jobb.
Hát így kettőt, így. Nem úgy kell, akkor nem tudom hogyan kell. Bazd meg. Kemencébe bele tudsz nyúlni? Nem. Oké. Te nem áll, te meleg, nem Okay. tudok belenyúlni. Zémod. Halló. Az olvasztó le van zárva, ez aztán menő. Kiskor. Ö, Oda van írva, Zémod. ez az olvasztó le van zárva. Mi van? Defy. Kiskor. Megharcolni. Oké, hozzá vagy azba. Jó van, én megyek izélni. Tudod izélni? Aha. Jó szórakozást. Szörnyeket. Szörnyeget írtani. Van már 5 XP szintem, az kemény, mi? Nekem 7. Jaj, ölni kéne csontikat. Amúgy ezt még én csináltam, ezt a kertet, csak azok a homokosok, nem tudom, hogy azok de azok ott valamit csináltak. De amúgy ezt sokáig, nagyon-nagyon sokáig építettük, és építettem, bocsánat, ezt a nagyon nagy placot, szóval az érdem az enyém, főleg. Kapd be. Én kapjam be, hát te nem is dolgoztál. Na akkor még nem is tudtam, hogy van ilyen szeró. Hát nem szoktál Az igen! Teli van ilyen izével. Fával az egyik sziget. Amúgy tudsz Ne várj, munkát papa. is tudsz kapni. Hogyan? Per help, és ott van, hogy munkák, ez a working, aztán tudod, hogy milyen workbench. Azt a kurva. Creeper fellobbant. Gyere! Kurva Hát szállat. akkor Nem most akar. menjünk el, és bányászunk egy kis fát. Mert azt muszáj bányászni. Na, milyen fából szeretnénk házat? Jó lenne ilyen fehér fa, tudod, ez a nyárfa nálunk, azt hiszem. Tudod, ez a fehér-fekete, mi ez? Nyírfa. Én most belaggoltam, de nagyon. Tiatok. Dudord. Bocsánat. Én most belaggoltam nagyon. Neked most nagyon belaggolt a hangod, azt ugye tudod? Nekem nem. A nyuszi mióta nem együttés? Én azt tudom. Azt a kurva milyen mély bánya. Ide nem megyek le. Nincsen kivilágítás. Majd veled eljövök, jó? Ez nagyon nagy ez a bánya. De itt az a mocskos szörnya. Amúgy most azért vagyok a mi az? Pink Sheep. Hát skinem, meg illetve nevem is. Nem azért, hogy kopizzam, hanem... bazd meg, ez már, ez milyen? Ez sötét fel. Dehogy nem azért. Nem? Nekem azt mondtad videóking. Te hülye vagy. Nem azért, hogy kopizzam, csak azért, mert ez a kiskarim. Van egy nyilam, vagy egy íjam. És nincs hozzá egy nyilam. Ja, amúgy valahol ki lehetett ütni egy földet, de most itt nem. Jaj, belenéztem az Endermannek a szemébe. Ne őríts meg, ne őríts. 2 éve is. Hát akkor most egy ilyen unalmas kis favágás lesz. Én úgy favágó vagyok. Itt vagy? Oh. Nem! Ja, jó, oké. Szóval akartam megnézni a Skype-ot. Nem tudom, hogy ez hány perces lesz. Gondoltam, hogy felveszem majd izével. Hogy hívják a... De nem. Ebből szerintem live-ot kéne csinálni. Szóval live-ot csináljam majd itt a faszom, tudod. Majd a faszom. De Perro. majd 100 feliratkozónál biztos lesz live. Nem biztos. Annál már muszáj. 100 ember engem. Tisztel, imád, szeret. Ne feküdne velem. Na várjátok, közben bekapcsolom a légkondit. Bocsánat, ha azért lesz zúgás, de geci meleg van. És konkrétan van most úgy 4 óra. Amikor ezt veszem. Szóval olyan.
Amúgy Van 2 íjam. így második részben akartam volna megcsinálni a házat, de... Oké. De nem milyen durva lenne már, hogyha második részben már kész lenne egy ilyen kurva jó ház. Na szerintem... Én jól tudok építeni. Mi voltál már Build Battle-ön top 1-es, vagy mi? Nem, csak első már voltam. Jaj. De persze majd egy fűnyírót megépítek, nem? Hát miért? Volt egyszer olyan feladat. Színyíró az könnyű. Ja, nem neked, én nagyba akartam csinálni. Azt elkezdtem oda a porsákot, vagy mi a faszom a nevét. Te hülye vagy. Na itt egy boszorkány. Nem áll, ledobott méreggel, help! Help, home! Heppej, Gyere, help, home! Help, home! Gyere már! Jön utánam ez a boszorkány geciség. ez nincsen lezárva, amúgy jó dolgok voltak benne. Volt benne gomba is. Addol cucc, ez igen. Na mindegy. Tölgyfa, Gyere, értem a puszín, boszorkány 10 geciség. gyémánt. Na ez jó. Az öreg favágos dolog, ez jó. Kaptam tőle redstone-t. Na ez mit szólsz? Redstone. Ő 1 HP van, keményen 1 HP Majd van. csinálni kéne amúgy izét is. Hogy hívják ott? Boltot. Csak nem tudom hozzá a kommandokat. Majd lelessem Super Alex videójából. De kócsó. De ez van. Én nem tudok boltot csinálni. Mondjuk szerveren tudom, hogy kell, de itt nem. Van 3 gyapjum. Mondjuk nem ugyanolyan. Várj, még milyen? Megyünk együtt bányászni? Mondjam most a faszom, én még éppen fat vágok. Faszt vágok. Hol szeded a fát? Hol szeded? Pervár fa telepre, home. Először menjek haza. Hogy itt meg már tél van? Vagy mi az? Érted? Na. Tél van, elkezdi, tél van. Te itt rajoskodsz ebbe a menőszettedbe, én meg itt csöveskedek, bazd. Hallod, nézd, mit szereztem? Nézzél bele a chestbe. Melyikbe? Mennyi fát? Ebbe a középsőbe. Ó, 2 vas, az köl. Azt a rohadt. És figyelj, mi van nálam. Nem is Gyere- tudtam, gyere hogy tré. van Gyere van tré. burgonyád, én meg itt szerencsétlenkedek. Ez komolyan? Adold. Honnan adolták? Nem tudom. Hol a burgonya? Nem tudom, hol a burgonya. Ja, de itt ne. Hát én ide egyet ültettem. Ó, ott egy pók. Én már kiszedtem, de nézd meg. Itt milyen menő csinálom itt a farmot. Szia pók. Meghaltál pók. Ez nem az. Amúgy space-szerzéssel szerintem még úgy is lehetne, hogy 500-at, 1000-et kapsz talán a izéért, PvP-ért, ha megnyered. Szóval lehet, hogy így ez jó lesz. Kereken 9 burgonyám van. Jaj. Figyelj, most ez nagyon menő. Nagyon menő vagy. Tojdeszka. Amúgy ez nem egy 100 millió a tét, de na. Akkor itt most 10 millió lesz a tét. Legyen akkor lesz vége a videózásnak, ennek a surviválosnak, amikor meg lesz a full véd 4 set. Az kell neked. Azzal tudod, hogy mennyi XP-n fog elmenni majd? Na mondjuk a videóban mi az a gyerekeké mindent. Amúgy ez sima jó fej kis, hogy hívják? Texture pack, faithful. Nem tudom miért. Figyeld nem már, tudom miért. burgonyát mennyit termeltem, te. Milyen burgonya? Gyere erre fele. Várja. De nézd majd itt le! Afkol, amikor videózik. Hát nem afkolok. Csak izélek. Ne! Ne bánts! Gyere vissza. Nem, segülek.
Most megöllek. Kap be! Most megöllek. Gyere, itt van a cuccod. Nem veszem el, nem lopom el. Gyere, most te is megölhetsz. 2 ütés volt. Mennyit kaptál tőlem? 200. Farmolás. Hülye gyerek. Oh. Mennyit veszítettél? Nem, én nem... Vagy mennyit kaptál? 206 dollárt. Szóval gyere ide, meg egyszer megöltem. Most 274-et. Nem áll! Ja, most van kell. Jó van. Csináljuk meg a házat, vagy még ez ráér a második részre? Ne, egyfelé csináljuk meg. Ő is ennyi fából. Ennyi fából szerintem meg lesz. Na, Hol öltél meg? Te mi a faszom a neved? Nem jelzi ki nekem, hogy megöltél. Nem jelzi ki, hogy megöltél. sajnálom. Szóval, Gyere ide. sorry. De hagyjál, ma megöllek ezzel az izével. Háká. Akkor építsünk, vagy még ne építsünk, de hallod, ne szedd már ki, direkt ide akarok egy házat. Na. Csináljál. Hát azt akarok megcsinálni! Csináljál, mert... 2 HP-t visz ez a csákány! Gyémán csákánya megütöttelek, 2 HP-t vitt le neked. Ott a boszorkány. Hol? Gyere már, öljük meg, ott van-e? Ott van fönn. De miért futsz ilyen gyorsan, te meleg állat? S ledobna méreggel, geci, mekkorát sírnék. Itt 2, ja, azt hittem, hogy 2 is van. És kaptam tőle 2 palackot, meg egy botot. Ez kemény, mi? Hát végül is a palackokkal amúgy jóra megyünk végül is. Na miért? Hát... Hát Homokból. Főzőállványnak kell csinálni. Így is. Ide köllött volna, te fasz! Ide mi a picsáért költözzünk? Ide köllött volna a... Te hülye vagy, ide nem költözök el. Itt van fa is. És leszarom a fákat. Itt Még van bánya is. úgy nem szarom rá a fákat, hogy amúgy szeretem őket, de... Azt a itt van egy... Minecraftban leszarom a fákat. Na. Azt a rohadt, itt egyszerre 2 vas. Na, akkor most keressünk egy kis gyémántot a fatelepen. Gyémántot a fa telepen. Igen, méghozzá úgy, hogy itt van egy ilyen öreg favágó, vagy valami ilyesmi, és ő neki, ha És itt van PvP. adok tölgyfát és fenyőfát, akkor ad 10 gyémántot. Mi van, van itt A PvP. podzót pedig el lehet adni 3000-ért. Szóval olyan. Van PvP itt? Várj, ez fenyőfa, azt hiszem. Mi a sötét tölgyfa? Itt nincs. Én ütöm izével, látod? Itt ütlek. Ütlek, burusz, rúglak, fekszöl velem, többet nem köteksző. Jaj, de kis vicces az itt valaki. Nincsen PvP, pedig úgy megölném le. Na, akkor most... Mi, neked van izé? Mi? Adjál már, de hogyan kell föltölteni ezeket? Vagy nem kell föltölteni? Na, hogy nem fel kell. Ott van. Ezt meg kell nyomni, és akkor újra tölti magát. Figyeld, már töltöm újra fele. Figyeld ezt a fekete fát. Figyeld, kettesével tölti. Kemény, mi? Most azt a fehéret köll.
De teljesen még nincs kiszedve. Hát ezt nem hiszem, ez mindig újra töltődik. Én Jó, hogy töltöm te újra. nyomogálod, akkor kapd be a videóimat. Hát akkor te nem kapsz ma a pénzből. De bazd meg, olyan vicces. Jaj, de kis vicces vagy valaki. Lehet, hogy Nem ez a töltődik videó újra, egy kicsit itt a- unalmas lehet most a nézőknek, nem tudom. Hát eléggé az. Figyelj, ezt még itt kivágom, és akkor megyek otthonra. Oké, Otthonra. hát most figyelj, lesz 10 gyémántom. De itt van a B. Vagy a B, bazd B. meg. Hol lesz 10 gyémántod? Így Hol lesz a 10 gyémántod? itt, ha szerzel, hát nézd meg a kereskedéseket. Minden ötletet kapsz, szóval ez egy nagyon jó kereskedés. De... Akkor én éjjel-nappal itt leszek, bazd meg. Én szedem a fát. Oké, akkor te szedjed a fát, akkor én megépítek. KKK? Oké. Ezt így megfelezem. És akkor ez így már teljes. Ez kell. De már itt elég sokat kell szedni. 64, bazd meg. Atyaék. Amire én annyit összegyűjtök, bazd meg, arra este lesz. Mi? Én is izére gyűjtöttem. Annyit gyűjtöttem. Kétszer újra töltötted mind a 1, kettőt, mi? 2, 3, 4, nem 5, 6, 7, 8, 9, 10. De várj, akkor nem lesz elég. Baszod. Squeeze, téged ilyen szájba foglak baszni. Nálad van a csákány? Két? Nálad van a csákány? Ja, nálam van, mert. Akkor add már ide. Gyere, fotelek. Lehet, hogy nálad dörög az ég. De nálam eléggé dörög. Hát igen. Ez már csak ilyen. És te hol vagy? Így vágom a fát. Jó, akkor add ide a csákányt. Ezt a dugfilm. Nem a trade. Azt a kurva, de belagoltam ettől az izétől. Menj már innen, hadd vágjam a fát. Na akkor most így. Így, oké. Szóval. 10, akkor ez 9, akkor így. Ez is 8. 3, 4, 5, 6, 7, 8. A vascsákányt elfogyasztom, annyit fog vágni a fa. 8. 1, 2, 3, 4, 8 király. Na, ez egy egész jó ház. Nekem legalábbis tetszik. Nekem nem tetszik. Nem is tudod, hogy milyen. Amúgy tök jó, amikor felveszem így a hangerőt, és akkor a blokkok hangja. Ez olyan kurva jó. Ez a gyerek... Mi van? Ó, van közé. Ez a gyerek meg itt menőzik. Piskorba segítek picit. Ter... Fatter... Ez itt első ki a izét, fát. Várj, ezt én megnézem. Együtt és mindegyik, geci. Piskorba segítek egy picit. Figyeld, itt darálja a fát. Az igen. Komolyan, de normális az a gyerek. Nekem be se tölt, bazd meg, és üti. Te ez már betöltött, ez a fa? Aha. Mert nekem nem látom. Bazd meg, ez Lehet, hogy megint... felvesszük így ide videózni.
De gyere már, segítsél már, bazd meg. Mi ez? Azt a rohadt lement egy FPS-re. Kéne olyan csákányt enchantolni, mint annak a gyereknek van. Mi lenne, ha elmenné innen? Ásni akarom a fát. Vágni, na. Hozzá nekem kaját. Kaját. Odaadnád? Trade. Jaj, ezt nem azt kell. Mondom, nem azt kell. Elég ennyi, elég ennyi. Köszönöm. De a gyerek nem ám újra tölteni. Hát igen. Elvileg 12 csubos. Milyen 12 csubos? Hát a csatorna. Ja, az enyém. Oké. Akkor a gyerek most így értetek. Szóval... De miért tűzijátékozik? Ez lemegy egy FPS-re komolyan. Hát megnyerte, akkor nem kéne tűzjátékozni. Nem, engem idegesít. Ez van. Szóval... Hány perces lesz ez a pipi? Jó kérdés, nem tudom. Jaj. Majd szóljál ma akkor homon találkozunk, tudod, homokon. Oké, nyugodtan. Homén. Olyan kurva jó ez a shaders, én szerelmes vagyok ebbe a shadersbe. Látszik. Meg ezekben a blokkok letevésében, ez hangok. Na nyertem 20 darab gyémántot. Vagy kaptam. Tessék, te papa. Amúgy ti is Tessék. nyugodtan jöhettek igazából, csak ne cseszétek szét. De gondolom, hogy Mit? mindenki szét akarja ezt cseszni. Mit? Ezt az otthont, szóval... Ja. Várjál, per home, milyen homét csináltál ide? Ablaknoku! Hülye gyerek, ez még csak egy Ajtó sincs! Hallod? Ajtó Hallod? sincsen! Még nincsen kész. Ja, hogy itt az ajtó. Hallod, még nincsen kész. Azt úgy vágod, hogy még nincsen kész. Ezt szét kell bontani. Nem fogjuk szétbontani. Van 10 000-en baszod. Jó, nem érdekel. Neked mennyit van? Mindjárt mondom. Ha csinálhatok izét. 15 000 van. Kap be. Tudsz adni gyémántot? Nem nagyon. Azt a 10 4 darab kéne. 4 darab kéne. Hát jó, de azt a 10 azt nem... Ja, milyen 10, hülye gyerek. Hogy hívják? Van 2 talán. Add már oda! Add már oda! Nem jó. Add már oda! Kap be! Add már oda azt akkor a boltádat, hadd azzal szedjem. Jó, akkor gyere, tessék, itt van. De várjál, most nekem is kell. De a kurva, adom a vassák, vagy vasboltát, ott van. Na jó, addig akkor most ezt kikapcsolom Hello. szépen. Ne pittyegél. Ez szerintem egy szép ház lesz.
Majd én építek magamnak egy normálisat. Ja, tehát tudod, igazából. Hol van a fatelepja? Itt van-e? Meg nem is tudom, hol van. Gyerek meg mindent kiszedett. Milyen boltba ez te? Olyan lassan állsz. Ás. Vagy vágja a fát. Nem, ezt tetszik így. Törhetetlenség 1! Hát de jobb, mint a szarvas. Szarvas. Ó! Szarva. Istenem. Istenem. Mentsél meg ettől a gyerektől. Azt a rohadt, de belaggoltam már megint. Muhú, de utálom ezt a tűzi játékot, Istenem. Az egyik gyerekkel skype-oltunk, hogy Istenem volt a neve, nem? Vele skype-oltam azzal, nem? Nem. Az volt a gyerek neve, Isten. És bedvarszoztunk. Nem merem, skype-oltál. Nem veled? Akkor ki halálom? Az volt a gyerek neve, hogy Istenem, aztán állandóan, ugye a Bedwarson kívül van ott háta mögött egy ilyen jump, amit ki lehet vinni, az kapsz egy, mi a faszom, sült húst. Oké, nem tudom. Aztán azt mondtuk állandóan, amikor leestünk, Istenem! Itt kérdezgette, mi van? Akkor nem veled. Nektek, a nézőknek ez nem tetszik ez a ház, de nekem ez tetszik. Nem akarom jól építeni, de ez most különösen nekem tetszik. Én Lehet, hogy lassan abba kéne hagyni. Mit? Várjál, még hadd menjek oda, hadd vágjak még fát. Még egyszer kivágom az egészet, azt utána is elköszönhetünk. Tőlem. Bazd meg esik az eső, esik az eső. Na, az így igaz jó lesz. Szerintem ez unalmas lesz, majd ha megyünk bányászni, akkor az izgalmasabb lesz. No, Mikor az- mobokat ülünk. Na, erre kíváncsi vagyok, hány perces lett ez a videó. Én is. Mindjárt eltörik ez a gyémántcsákány. Mi az, hogy nincs a jogom a workbenchhez? Ha nincs jogod, hall. TGN tudja? Nem tudom. Mi kellene? Szivatják egymást szerintem a War boltjába. Az diaszettesek, bazd meg, azt megölik őket. Nem, általában tényleg volt. Általában. Összeszerzek egy ilyen full gyémánt cuccokat, megyek oda. Még kell egy hát még sok köl. Még kell egy mi a halál az? Cipő, meg bolta, csákány, kapa, ásom, meg kard. Szóval még ilyen pár szó kiásom ezeket. Aztán full diába elköszönök én. Oké, szia. Ennyi volt, komolyan? Azt a... Hallod, nyírfát majd hozzá. Nyírfa? Melyik? Itt volt egy kibabaszott Enderman. Ott van. Ott az Ender bácsi, ott van. Nem a karton, ott van. Ender bácsi. Gyere! Gyere, te sok. Várjál, Szó van. várjál, még építsed meg azt a kibaszott házat. Hát
már megvan, de hallod? De akkor még egyet, mert én külön akarok lakni. Hát akkor azt építs meg magad. De nem akarom Hol van, én. ott hozzá már izét. Itt egy mini zombi, bazd meg! Én azt megöltem 2 ütésből. Gyémántcsákánnyal írtottam a népet. Jó, csak hogy ez nem az a mini zombi volt. Hanem, ez egy gyökerebb mini zombi, mi? Aha. Muszáj. Ö, Azt a... mi is kellett nekem? Jaj, tú. Oké. Akkor ezután, hogy befejeztem itt a házamat, Nem áll. és... Még nem lesz vége utána a videónak, ugye? Dehogy nem. A francban nem talált. Várjál, megyek, megcsinálom a full diámat. Inkább hozzá izét, hogy hívják ott? Mit? Nyírfát. Nyírfát. Oké? Milyen nyírfát? Melyik a nyírfa? Az a fehér? Aha, a fehér. Nem mondta, hogy nem kaptam meg azt a szart. Mennyi kell kb? Egy jó... Egy nem tudom. Legyen egy 30. Oké, akkor kétszer ki kell álltam ezt is. Ezzel láthatok milyen profin PvP-zek még mobokkal is. Mondjuk a mobokkal lehet PvP-zni, és ez fájt. A füleimnek. Amikor mindegyik arra néz, amerre mész. Jó, azt hátba támadtuk. Szegényke most lehet, hogy numdak néz, de nem érdekel. Núbrakni. Kétszer kiásom a nyírfádat, jó? Amúgy ez egy nagyon szó szexi. Ó, szexi vagy szó szexi? Szó szexi. Úgy nézitek milyen durva víz alatt a shaders? Hát én leszapom magam, ez nagyon durva. Beszopod magad? Ha beszapom magam. De még az, hogy nem kapok magukat. Hát teli van ott veteménnyel ott a vizé. Mi a faszom az? Nehogy már elkezdje itt magukat szerezni. Hát nem, most csak megnőttek a búzák. Akkor én leszopom A kis magam. buzik megnőttek. Örüljél neki, én ültettem őket ám. Oké. Na mi ez a nagy lag? Nem tudom, miről beszélsz. Szeretem a lagokat ám. Én nem laggolok. Nem az, ahogyan ásom ki vágom ki a fát, úgy eléggé belaggol. Hát oké. Akkor ez nem volt valami sikeres szedés. Várjál, megyek, aztán elköszönhetünk tőlem. De még várjál. Mondom, majd akkor fogunk elköszönni, hogyha hozod a nyírfát. És befejezed. Erre, home. Hol van a crafting tablet? Várjál még, várjál! Adod már? Botot csinálok belőle, adjál. Nem ám. Azaz meg lesz mindenből egy. Kopából is, csákányból is. Azaz. Csináld meg. Várjál, már csak egy kapaköll, az vége lehet tőlem. Egy, kettő, három, négy. Ja, hát így nem lehet, bazd meg. Adjál már izét.
Hallod? Mit? Nyírfát. Itt van. Köszönöm. Hát nem szívesen. Nem már. Diakardom van és nem félek használni. Nekem is van diakardom. Jó van, de az szar. A tiéd az sima. Mit akarsz? Gyere, itt van ám a izéd. Jó van, de tör 3 vagy mennyi? Hol vagy te? Hát le van zárva, hát, hát mit csináltál? Levédted? Nem, Házadat? az alapból le van zárva. Hát figyelj, itt van a baltád. Dugd magadnak. Crafting tablét kéne csinálni. De az hogy vagy nem crafting table, hanem enchanting tablét. Hogy lehet csinálni? Így né. Azt látsz. Ahhoz kell obszidián, gyémán, meg könyv. Obszidiánt honnan szerzünk? És, Bármi. vagy hát... Akkor menjünk le bányászni. Mennyit visz ez? Mennyit visz ez a izéba? Nyolál. Belaggolt pont. Várjál. Hát, ami oldal van írva. Mennyit? Hát most, hogy rajtam van egy set, akkor egy HP és fél szív. Kap be. Jaj, Na tőlem vége lehetem a videónak. Gyere elém. Gyere, ha kapsz gyémánt. Mi kell neked még? Gyémánt sisak meg gyémánt cipő. Várjál, akkor csinálok. És bezár. Ott egy Enderman. Csenderman. Majd ingyen hozzá. Gyere, itt van-e? Itt van-e? Itt van-e? Ittene? Itten van-e? Ittene? Na, fogad már el. Ott egy Enderman, sexy Enderman, gyere. Gyere, sexy Enderman. Ja! Haha! Én öltem meg! Mi? Én 64%-ban kaptam. Ó, Mi 64%-ban van és nyertél 152 dollárt. Kap be, gyere ide. Hány dollárod van? Gyere már, köszönjünk el. na, most már kibírod ütni. Vagy mi az, kibírod ütni. Ja, jó, kösz. Nem is. Na, gyere, gyere, na, köszönjünk el. De diaszedbe bazd meg. Nem, én pucéran köszönöm. Na szóval Nem ez a- lett volna ez a nagyon-nagyon első hosszú rész. És ja. Csináltunk egy házat, ami még mindig nincsen kész teljesen. És Piskó B már megint a seggemet nyalja. Szóval, ha tetszett a videó, kérlek lájkoljátok, illetve iratkozzatok fel. Sziasztok! Sziasztok!